Sok szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket, porszívóról fogunk beszélni, méghozzá a mellettem elhelyezkedő Dreamy L10S Ultra Gen 3 nevű porszívóról, ami egy nagyon friss termék a Dreamy kínálatában, és mielőtt belevágunk, gyorsan tisztázzuk, hogy ezt hova kell kategorizálni. Ugye a Dreamynek van a D szériája, ami a belépő szint, van az L szériája, ami a középkategória, és van az X szériája, ami a csúcsmodell, illetve vannak ilyen vadhajtásai, mint a Matrix 10 meg az Aqua 10, de alapvetően ez egy középkategóriás masina, és ha valaki követi ezt a csatornát, akkor pontosan tudja, hogy tavaly évvége felé november magasságában volt itt egy review, volt itt egy teszt az L40 Ultra AR-ről, amire azt mondtam, hogy ez egy nagyon jó vétel a középkategóriában. És nagyon érdekelt, hogy egy L10S Ultra Gen 3 az ahhoz képest mit nyújt, mert árban mostanra már ez magasabb, ami azt jelenti, hogy az L40 Ultra AE az most így bezuhant ilyen 220 000 forint köré, de volt 200 körül is. Ez viszont 250-en nyit, és adnak hozzá ajánlébe egy hajszárított halleluja, de hogy az ember azt gondolná, hogy ha ez egy drága porszív, akkor egy kicsit talán jobb is, és vannak olyan aspektusok, amikben jobb, de vannak olyan aspektusok, amikben nem, és nagyon jól mutatja egyébként ez azt, hogy milyen gyorsan lesznek kifutó modellek bizonyos porszívók, illetve azt is nagyon jól mutatja, hogy hogyan sakkoznak a gyártók azzal, hogy egy középkategóriás gépben milyen funkciókat tesznek bele. És ugye itt pont ez a középkategória az, ahol a leginkább van az, hogy játszanak a funkciókkal, valamelyiknek kinyújtható a mopedje, valamelyik le tudja csatolni, valamelyiken van kamera, valamelyiknek behúzható a lidárja, tehát hogy sok-sokféle extra trükköt lehet beletenni egy ilyen porszívóba, de ha minden trükkre szükséged van, akkor azt nem a középkategóriában fogod megtalálni, hanem akkor arra vannak a felső kategóriás gépek. Szóval, itt van az L10S Ultra Gen 3, és amiben jobb, mint az L40, hogy ennek nem csak a mopedjei kinyújthatóak, hanem ugye a körkeféje is, illetve magasabb a szívóerő. Ez 25 000 Pascal papíron, és ugye a szívóerő kapcsán meg azt mondjuk, hogy hát hogyha nincs szőnyeged, hanem csak ilyen kő, meg parketta, akkor ilyen 6-8-10 000 Pascallal bőven hatékony bármi. Az ennél magasabb szívóerő ez akkor kell, hogyha szőnyegen akarod, hogy dolgozzon a géped, mert akkor ugye a szőnyeg szálai közül kiszippantani a szennyeződést, ahhoz ugye magasabb szívóerőre van szükség. De minden egyéb szócséplés helyett hadd mutassam be nektek magát a masinát. Ugye van egy marha nagy dokkolónk, ebben egy 4,5 literes víztartály van, és egy picivel kisebb szennyes tartály. Ugye ez a 4,5 literes víztartály, jó sok víz van benne, és ez pedig a 4,2 literes szennyvíztartály, hát ebben még csak alig lötyög valami. Ez teljesen rendben van, és teljesen jól is működik. Itt elől tudod ezt levenni, és ha leveszed, akkor itt van a porzsák, és ide, ezt is kihúzom nektek. Csuti, nem látnak tőled. Kicsit menj arrébb, kicsit menj arrébb. Ezt is, hogyha kinyitom nektek, akkor ez az a tartály, cartridge, amibe be lehet önteni azt a vegyszert, detergentet, amit ugye mellé adnak, és ugye hát utólag is tudsz venni, mert hogyha kinyitod a dobozt, akkor megkapod a vegyszert is, meg kapsz egy pótporzsákot is, és hát kb. Ennyi, szóval minden másról neked kell gondoskodnod. Úgyhogy így néz ki a dokkolónk, ez egy tényleg egyszerű dolog, tényleg nem egy bonyolult dokkoló, sokkal inkább érdekes, hogy mit tud a masina. Na, és akkor. Ez egy relatív nagy tányér, 35-36 cm-es átmérővel, és mint látjátok, ezen egy fix lidár van a tetején, szóval ez nem egy behúzható lidár, ez van itt a tetején neki. Ha szemből nézed, akkor itt úgy néz ki, mintha lenne rajta a kamera, de az nem kamera, az egy TOF szenzor, illetve van rajta egy infraszenzor is. Szóval ezzel a két dologgal néz előrefelé egy infrával, meg egy TOF felé, meg ugye a lidárral. És innen oldalt pedig szintén van egy infraszenzor, ami ahhoz kell neki, hogy meg tudja mondani, hogy a faltól milyen távolságban van. Úgyhogy ez a teteje, van a szokásos 3 gombunk, zónatakarítás, kibekapcs és a hazafutás. Ha ezt itt fel tudom hajtani, és akkor hozzáférsz a belső porttartályához, hogyha szeretnél, valami eldugult benne, vagy a HEPA szűrőt szeretnéd cserélni, akkor lesz erre szükséged. És ha pedig alulról nézzük a masinát, akkor azt fogjátok látni, hogy ez egy nagyon klasszikus Dreamy gép, ami azt jelenti, hogy forgómoppos, egy darab körkeféje van, és a körkefét is ki tudja nyújtani oldalra, meg a forgómopot is ki tudja nyújtani oldalra. Ezzel ugye a falak mentén tud szépen felmosni, ezzel pedig a sarkóból tudja kiszippantani a port, ugye betekeri ide a spirális kefe elé, ami aztán felszívja. Na de a spirális kefénk viszont egy picit csalódás, mert hogyha kiveszem, akkor azt látjátok,
hogy ez a szokásos Dreamy spirális kefe, ez ugye egy ilyen gumirozott kefe, amivel az a probléma, hogy most már a Dreamy ezen túllépett, most ugye van a Tricat brushuk, amiben ugye kés is van, és el tudja vágni a rácsavarodó szőr meg hajszálakat. Ez egy alapszintű kefe, viszont ez jobb szőnyegen, tehát ügyesebben szedi ki a szőnyegből a szennyeződést, mint az a fajta kefe, amin ilyen sörtés felületek is vannak, de hát ugye az ember azért örült volna, hogyha van benne vagy egy Tricat brush kefe, vagy adnak hozzá egyet párba, mint ahogy azt adták ugye az L40 Ultra AE-hez. Itt viszont nincs ilyen, itt azzal a kefével kell dolgozzál, ami benne van, illetve hát nyilván kompatibilis a másik Dreamy kefékkel is, szóval vehetsz bele egy ennél komolyabb kefét, hogyha mondjuk neked kisállatod van, és vagy hosszú hajú a nejed, akkor ugye felcsavarodhat a hajszál erre a spirális kefére, gyakran kell takarítani egy ilyen Tricat kefével, viszont ezeket elvágja a gép, és akkor könnyebben fel tudja szívni, de gyárilag ez nincs hozzá. Amit még el kell mondjak, hogy ezteket a mopokat, ezeket 10,5 mm magasra tudja megemelni, tehát egy picivel magasabb, mint 1 cm. Ez ugye akkor kell neki, hogyha a szőnyegen közlekedik, mert ha be vannak vizezve a mopok, és a keresztül kell menni a szőnyegen, akkor ugye ez nem hasznos, hogyha összevizezi a szőnyeget. Tehát, hogyha nem 1 cm-nél nem hosszabb szálló a szőnyeged, akkor bőven jó vagy. Ha hosszabb szálló a szőnyeged, mint 1 cm, akkor ezeket le lehet szedni, ezek ilyen mágneses dolgok. Sajnos magától nem hagyja a dokkolóba, mint a drágább gépek, de ha leszeded őket, akkor is működik a masina, csak akkor ugye nyilván porszívózás only üzemmódban lesz, és akkor biztos lehetsz benne, hogy nem fogja összevizezni a szőnyeg tetejét. Na, oké, hogy működik, mik a gyakorlati tapasztalatok? Hát ebben ugye van egy 5200 mAh akkumulátor, ez egy iparági standardnek számít mostanra. Ezzel, hogyha maxon jár, akkor nagyjából 90 percig tud dolgozni, ami azt jelenti, hogy nagyjából 90 négyzetméter tud kitakarítani egy szuszra. Ha elfáradna, akkor ugye visszamegy a dokkolóba, feltölti magát és folytatja a takarítást, ezzel nincsen semmi probléma. A navigáció az L40 Ultra AN ugye kamerás, és az egy másik szint. Tehát, hogy értem én, hogy a kamerán kívül lehet mindenféle más is rátenni, lidárt, meg TOF szenzort, meg infrákat, és azokkal is egész ügyes, de van az a méretű objektum vagy akadály, amit nem tud elkerülni. Ugye az az általános ökölszabály normál esetben, hogy minden, ami a lidár síkja alatt van, azt nem látja, de ugye ennek az elején is van egy TOF meg egy infraszenzor, tehát kisebb dolgokat is lát, mint a porszívó magassága. Szóval, hogy egész ügyesen észrevesz mondjuk egy papucsot, ami alacsonyabb, mint ő, de például a kábeleket nem veszi észre, és azokon gond nélkül átgyalogol, ami azért probléma, mert a körkefére ide nem csavarodik fel a kábel, de a mopokra viszont igen, és akkor húzza maga után, és egyáltalán nem néz ki jól, mert nincs is jó hangja, de hát ugye nem kell attól félni, hogy nagyon rá fog gubancolódni, mert ugye ezt leveszed, aztán leszeded a gubancot, és el van intézve, de ennek ellenére azt mondom, hogy objektum elkerülés szempontjából közepes, vagyis a nagyobb dolgokat, azokat nagyon ügyesen elkerüli, de a kisebb dolgokon meggyűlik a baja, azokat nem fogja észrevenni. A bútorokat tök jól észreveszi, sőt, kifejezetten kicentizi azt, hogy hova tud beférni, tehát hogyha pont ilyen széles a széklábak közötti távolság nálad az otthonodba, akkor be fog menni, tehát ha akár csak 1-1 milliméter marad oldalt, akkor is szépen bejátsza magát, szóval ebből a szempontból viszont meglehetősen ügyes, tényleg, erre nincsen panaszom, és hát nyilván az egész dolog úgy indul, hogy össze kell párosítsad a Dreamy Home alkalmazással, nagyon egyszerű művelet, pikpak meg vagy vele, és utána pedig hát el kell küldjed egy gyors feltérképezésre. Ilyenkor ugye csak körbenéz a lakásba, és rajzol egy hozzávetőleges térképet, és az a térkép akkor lesz kész és teljes, amikor megcsinálja az első teljes takarítást. Na most éppen ezért azt szeretném elmesélni, meg elmondani, mert sokszor jön ilyen kérdés mindenféle videók után, hogyha elsőre azt látod, hogy bizonytalan, vagy pörög egy helybe, vagy úgy néz ki, mintha dezorientált lenne, nem találja a helyét, az nem azért van, meg kretén, hanem az azért van, mert még nem ismeri a térképet teljes valójában, és ezért sokkal alaposabb és sokkal óvatosabb is egyúttal. Szóval azt mondanám, hogy ne ijedj meg, hogyha elsőre nem teljesen úgy működik, mint szeretnéd. Ilyenkor előfordulhat, hogy átsorog a szőnyeg szélén, meg kibe megy rajta. Ugye van egy szőnyegszenzor az alján, ez általában minden robotnak az alján van. Ha érzékelő szőnyegre ért, akkor megemeli a szívóerőt, és megemeli a mapokat is. De például, amikor a takarítást csinálja, akkor ugye az alkalmazás be tudod neki állítani, hogy kezdje a szőnyeggel, és ha tudja már, hogy hol van a szőnyeg, akkor nem is vízezi be a mapokat, megcsinálja össze a szőnyeget, visszamegy utána a helyére, akkor megnedvesíti a felmosópamacsokat, és azzal csinálja meg a többi részét a lakásnak, tehát ilyen jellegű paraméterezés van. Szintén jó hír, hogy az alkalmazás magyar nyelvű,
viszont nem beszél még mindig magyarul a Dreamy, pedig hát most már azért tényleg szükség lenne rá. Szóval a helyzet az, hogy ebben még azért lenne hova fejlődni. Ugyanakkor viszont az alkalmazás teljesen jól paraméterezhető. Egyrészt nagyon sokféleképpen paraméterezheted a térképet. Összevonhat szobákat, meg szétválaszthat szobákat, minden szobára külön-külön meg lehet adni, hogy milyen mennyiségű vízzel mosson fel, és milyen erővel takarítson vagy porciózzon. Ezeket helyiségenként be tudod állítani. Ez kifejezetten hasznos, és én nagyon kedvelem. Lehet ugye ütemezni a takarítást, meg lehet nézni az előzményeket, szóval sok-sok mindent lehet csinálni, és ugye a Dreamy szoftvere fel van arra is készítve, hogy küszöbrámpákat használjál. És ennél a gépnél lehet, hogy szükséged lesz rá, hogy a papíron ez 2 cm magas küszöbökön tud átrongyolni, megpróbálkozik magasabbakkal is. Azt mondom, hogy ilyen 2,2 centit még átvisz, de egy picit magasabb, akkor annak ellenére sem fog rajta átmenni, hogy az elejét fel tudja rakni a küszöbre, csak nem tud akkor a lendületet venni, hogy utána a hátulját is magával ráncsa. Szóval, hogyha 2 centire magasabb küszöböd van, akkor szükséged lesz küszöbrámpára. A küszöbrámpáknak a helyét pedig a térképen be lehet állítani, és akkor pontosan fogja tudni a robot, hogy azoknak szemből kell neki menni, nem pedig oldalról, így nem fogja eltolni a rámpákat sem. Szóval ilyen szempontból viszont a szoftveres oldal, az a Dreamy-nél sosem igazán kérdés, mindig nagyon sokféleképpen paraméterezhető, és teljesen átlátható szoftvert adnak hozzá, úgyhogy ez az L10 S Ultra Gen 3 esetében is így van. Annak ellenére nehéz megjegyezem a nevét, hogy már nem tudom, hogy nagyszor mondom ki. Szóval, van egy ilyen nehézségem ebbe a témába. Azt mondanám, hogy ha te keresel egy általános, középkategóriás porciót jelenleg, és még lehet kapni a Dreamy L40 Ultra AI-t, akkor menjél, vedd meg azt. Ha nem tudod, milyen az a gép, van róla a videócsatorna, beraktam ide a leírásba, meg tudod nézni azt is. Ez egy nagyon hasonló masina, csak kamerás és jobban navigál. Viszont nem ekkora magas a szívóereje, és nem tudja kinyújtani az oldalsó körkefét, hogy a sarokból is ki tudjon porciózni. Ezért aztán, hát ugye az ember mindig gondolkozik, hogy ki ne tudja javasolni egy bizonyos porciót, amit éppen tesztel. És az L10 S Ultra Gen 3 esetén, hogy még egyszer elhangozzon a név, azt tudom nektek mondani, hogy ez a porszívó, ez főleg akkor jó, hogyha sok szőnyeged van, mert szőnyegen kifejezetten hatékony, akkor jó, hogyha nincsenek szétdobálva állandóan dolgok, nincsenek kutyajátékok, kábelek, egyéb gyerekjátékok, meg egyéb akármik rendszeresen a hajlékban, akkor neki nem kell annyira, hogy jól tudjon navigálni, mint mondjuk egy kamerás gép, szóval oda is tudom javasolni, és mondanám, hogy kisállat mellé is jó, de ahhoz, hogy kisállat mellé jó legyen, ahhoz ki kell cseréljed a spirális kefét egy trikátra, mert nagyon jól felszívja a kutyaszőrt a szőnyegből, ugye csutka szőrrel megint sikerült tesztelnem, és tényleg ügyes, de azt mondanám, hogy utána viszont félő, hogy rágabajodik a spirális kefére, és neked ott matatnod kell. Tehát kisállatosoknak inkább azt mondanám, olyan gépet keresetek, amiben késes kefe van, és elvágja a hosszú állatszőröket is. Na, tehát nekem most az a benyomásom, hogy ezt a gépet akkor érdemes megvegyed, hogyha magasabb szívóerőről vágysz, mint amit az L40 Ultra AI nyújt neked, illetve azt gondolom, hogy ez ugye egy bevezetési, vagy egy kezdőár, ez a 250 000 forint, hajszárító ide vagy oda, és igazából akkor lesz a relevanciája, amikor az L40 Ultra AI már kifut, és ennek a gépnek pedig elkezd egy picit csökkenni az ára. Ha bemegy 200 alá, azt mondom, hogy ez egy korrekt set 200 000 forintért, mert tényleg erős a szívóhatása, és ki tudja nyújtani az összes dolgát, hogy minden nagyon alaposan tudjon takarítani zegzúkosabb helyeken is, de navigációs szempontból viszont tényleg maradtunk a középkategóriánál, ahhoz, hogy ennél följebb lépjünk, ahhoz mindenképpen egy kamerás megoldásra van szükség. Szóval ez a verdikt. Köszönöm a Dreamy-nek, hogy ide küldte ezt is. Nem ez az utolsó Dreamy modell nyilvánvalóan, ami ide fog jönni. Hamarosan érkezik majd az X60 Ultra is tesztre. Ez nyilván egy teljesen más szint, mind tudásban, mind árazásban. Tehát ez egy ilyen átlagos középkategóriás Dreamy modell, egy jó szoftverrel, erős szívóerővel, alapos takarítási megoldásokkal, de közepes szintű objektum elkerüléssel, úgyhogy mindenki ennek fényében talán tud döntést hozni, hogy szüksége van-e egy Dreamy L10S Ultra Gen 3 nevű robotporszívóra. Ezt arrébb tettem, így akkor most már a kutya is ide mert jönni. Szóval ezzel körülbelül lezárnám ezt a videót. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Remélem, hogy tudtam
hasznos lenni, és hogyha gondolkodtál ezen a porszívón, akkor most kaptál róla egy kicsit mélyebb áttekintést. Ha úgy érzed, hogy érdekelnek hasonló tartalmak ezen a csatornán, akkor vannak feliratkozás gombok, amiket meg tudsz nyomni. Ha a telefonokról, headsetekről és egyéb dolgokról szeretnél tájékozódni, akkor szintén jól helyen jársz, mert azokról is rengeteg sok content van ezen a csatornán, nem is beszélve a porszívókról, a bringákról, meg a rollerekről. Úgyhogy ezzel zárnám, nagyon köszönöm mindenkinek a figyelmet, mi most a Csutkával elbúcsúzunk, addig nem fogjátok őt látni, míg nem érkezik egy következő porszívó, de valószínűleg erre nem kell sokat várnotok. Sziasztok!